Szeretettel köszöntöm Solymos Ákost, aki csatlakozott hozzánk, és az internetbiztonság rejtelmeiről fogunk beszélgetni. Köszöntöm a nézőket, én is. Azt olvastam, hogy a megjelent könyvednek, Frici, Flöp és a hackereknek van egy ilyen mottója tulajdonképpen, hogy történetek az internet sötétebb oldaláról gyerekeknek és felnőtteknek. Így van. Na, beszéljünk először a sötétről, és aztán oldjuk fel a beszélgetést a pozitív oldalával. Oké. Annak idején, amikor az internetet kitalálták, akkor nem úgy találták ki, hogy ez a biztonság legyen a legfőbb szempont sajnos, és ugye ahogy egyre terjedt, és most már egyre többet használják a gyerekek is a különböző szolgáltatásokat, sajnos a bűnözők is, a kiberbűnözők ugyanúgy teret nyertek, és egyrészt a gyerekekre is elég sokszor pályáznak, másrészt pedig egyszerűen belefutnak a gyerekek is olyan dolgokba, amiket nem feltétlenül nekik szánnak, de veszélyes akár a saját eszközeikre, akár a családjukra, vagy az ő személyes adataikra nézve. Na de bocsánat, hogy kötözködöm, de hogy elméletileg a gyerekek azért ne futhassanak bele csak úgy, ugye? Tehát, hogy ez nekünk szülőknek a felelősségünk, abszolút. Hogy mi az, amit ők egyáltalán látnak az internetből. Így van, ez ugyanúgy szülői felelősség és szülői példamutatás lenne. A probléma ezzel az, hogy a szülők mellett is elment a világ, és a gyerekek pedig, szoktuk őket digitális benszülötteknek is hívni, ők pedig az eszközhasználattal gyakorlatilag ezen nőnek fel, és sokkal jobban, inkább készségszinten használják már a különböző eszközöket, illetve internetes szolgáltatásokat, mint a szüleik. És innentől kezdve jön ugye az érdekes paradoxon, hogy a gyerek az elveszik a szülő szeme elől a digitális térbe, a kibertérbe, és a szülőnek fogalma nincsen arról, hogy mit csinál a gyereke, milyen veszélyek fenyegetik, hiszen ő sem ismeri ezeket. Sajnos ezeket a dolgokat nem nagyon tanítják se a pedagógus képzésbe, se általános iskolába, se hát egyéb helyeken, óvodáskor meg pláne nem, pedig már az óvodásoknak is sok esetben saját eszközük van, és ez nagyon komoly probléma már most is, de a jövőben valószínűleg még nagyobb lesz. Felnőtt egy generáció, ha nem igen. Kettő, azóta, mióta az internet a hétköznapjainkban is benne van, és egyre inkább. Most aztán a vírushelyzettel... Igen, most meg legfőképp szembesültek azzal a szülők is, meg hát gyakorlatilag mindenki, aki mondjuk home office-ba próbál dolgozni, hogy ott van a gyereke, sokszor ugyanazt az infrastruktúrát kéne használni, és valóban az, hogy be vagyunk zárva adott esetben, az inkább a digitális tér felé tereli a gyerekeket is. Ez például egyébként abból látszódik, hogy van egy olyan játéknéző platform, az a neve, hogy Twitch, ahol kifejezetten azt csinálják a gyerekek, amit egyébként a parkokba csinálnak, amikor sakkoznak az emberek, és ott körbeállják őket, itt ugyanez van, csak a gyerekek körbeülik azokat, akik a számítógépes játékokkal játszanak és nézik, és látszódik a statisztikákból, hogy ennek az oldalnak a nézettsége, ugye a járványhelyzet körül, tehát így 2020 márciusától kezdődően így a harmadával megugrott. Igen. Mégis mi felelős szülőként megpróbálunk azok lenni, milyen tanácsokat kaphatunk tőled arra nézve, hogy hogyan támogassuk meg ezt a helyzetet már, hogy pozitív értelemben, hát hogy hogyan figyelhetünk oda? Hát a szülőknek is egy kicsit föl kell szívniuk magukat, tehát egyszerűen meg kell ismerni azt, hogy a gyerek mit csinál az interneten, meg kell ismerkedni úgy általában az internetbiztonsági dolgokkal, a fenyegetésekkel, hogy működnek ezek, hogyan tudunk védekezni ellene. Én különösen fontosnak tartom, hogy minél később kapjon a gyerek saját digitális eszközt. Sajnos ezt sokan ilyen babyőrként szokták használni, ami valóban kényelmes is tud lenni, de később nagyon komoly problémák adódhatnak belőle, akár olvasási, számolási és egyéb problémák, hogyha a gyerek nem mozog, mert hogy ez leköti ez a cucc, és akkor ott ül, és nem fejlődnek ki nagyon pici korba azok a idegpályák, amik kellenek majd később. Túl azon, hogy tényleg, ahogy említettem, elveszik a gyerek a kibertérben, olyan helyeken jár, olyan ismerősökkel, vagy ismeretlenekkel találkozik, akiknek a szülője, akiknek a szülő nem tudja, hogy kicsoda. Uh-huh. És ezért egy nagyon fontos dolog, hogy rengeteget kell gyerekekkel beszélgetni ezekről a dolgokról, de ehhez meg a szülőknek is egy kicsit jobban képbe kell lenni, hiszen az a bizalom, ami
ami a szülő-gyerek között megvan úgy egyébként, vagy megvolt mondjuk 20-30 éve, az most elveszni látszódik, mert hogy a gyereknek kérdése van, oda megy a anyukához, hogy ez micsoda, az micsoda, azt se tudja a szülő, hogy eszik-e vagy isszák, legközelebb nem ő hozzá fog menni a gyerek. És ezért született egyrészt ez a könyv is, ez leír olyan dolgokat, amikkel szülők is összefuthatnak, adathalászat, bankkártyás csalások, vírusok, egyebek, illetve hát meg ezen kívül van nagyon sok olyan kezdeményezés meg oldal az interneten, akik ilyenekkel foglalkoznak, hogy a szülők képbe legyenek, tudjanak beszélgetni a gyerekükkel, és újra ezt a bizalmat föl tudják építeni. Az a különös, hogy ez a mai társadalmunkban még nincs benne az oktatási rendszerben. Tényleg itt egy kicsit leakadtam, mert hogy ez annyira régóta van jelen az életünkben nap mint nap, hogy ezt egyszerűen tanulni kellene, úgy, mint hogy ki kell tölteni egy csekket, és azt hogyan állunk neki. Tehát, hogy az életünk része, tehát foglalkozni kell vele. Milyen fajta lobby, vagy létezik-e lobby afelé, hogy ez bekerüljön az oktatási rendszer? Van Magyarországon digitális gyerekvédelmi stratégiája, tehát ez egy fontos dolog, viszont én, ahogy néztem most a legutóbb, amikor megújították a nemzeti alaptantervet, ez még mindig nagyon marginálisan van benne ez az egész. Legjobb példa, lányom gimnáziumba jár, ma angol órán tanultak arról, hogy az ATMS kártyamásolás az hogy működik. Tehát nem informatika órán, meg nem etika órán, hanem angol órán egy témaként úgy beszélgettek róla. Szóval ez nem biztos, hogy így van jól. Hát lobby, próbáljuk folyamatosan azon dolgozni nagyon sokan, hogy az iskolákba, a szülőkhöz, pedagógusokhoz eljussanak ezek a dolgok, de én azt meg egyenlően nem látom, hogy ez tanterv szinten, vagy akár tananyag szinten megkockáztatom az informatika mellett egy jelentősebb hangsúlyt kapjon, pedig jelentős része az életünknek, a gyerekeknek is, és hát látszik, hogy most már egész komoly bűncselekmények, balesetek, egyebek történhetnek a kibertérben zajló események miatt. Arról ugye nem is beszélve, amit még nem látunk, hanem sokkal később lesz majd eredménye, amikor felnőtt lesz az a gyerek. Így van, ugye ez a munkavállaláshoz is kell, illetve most már effektíve, tehát a kiberbűnözők pénzre hajtanak, és azt ugyanúgy, mondom, nem kimélik a gyerekeket se, őket is, ha kell, akkor megzsarolják, meg minden. Úgyhogy ezekre föl kéne készíteni mindenkit. Hány éves korosztálynak szól a könyved egyrészt, hány éves korosztály az, akik nagyon veszélyeztetettek? Hát ez a könyv körülbelül olyan 10 éves kortól izgalmas, sajnos ezt tapasztalom, hogy hiába húzzák meg a szolgáltatók, Facebook, egyebek, TikTok, 13 éves kornál a korhatárt, egyszerűen a gyerekek nem, tehát szoktam iskolákba itt tartani néha előadásokat, és látszódik ott is, hogy 5.-6. osztályoknak már végig mindenkinek van közösségi média fiók, és akkor megkérdezem, hogy hát és ez hogyan, hogyha egyébként 13 éves a korhatár, akkor mondják, hogy ja, anya segített. Nem annyira jó. Tehát amikor a szülő segít csalni a gyereknek, kijátszani egy szabályt vagy egy kötelmet, akkor az elég rossz példa, és hát nem véletlen, hogy ezek a korhatárok meg vannak húzva. Most látszódik azért pozitív elmozdulás, tehát az Instagram kapcsán, meg TikTok kapcsán is, de ez még nem ilyen by default. A gyerekeknek vagy a felnőtteknek szól ez a könyv? A könyv alapvetően gyerekeknek szól, de az a tapasztalás, hogy a szülők, a gyerekek együtt olvassák és tanulnak belőle. Tehát nagyon sok olyan visszajelzést kaptam, hogy mind a kettőknek hasznos. Mondtál valamit a telefonban, amikor ezt a beszélgetést egyeztettük, hogy Easter eggs. Ez mit jelent? Mert hogy húsvét közeledik, és itt nekem megakadt, hogy aha, tojások, akkor erről biztos tudsz mesélni. Hát ugye húsvéti tojásoknál is szokott ez elrejtjük a húsvét tojásokat, meg kell keresni. Hát ez már az informatikában nagyon régóta megjelent, úgyhogy ilyen kis mini funkciókat az eredeti programhoz teljesen nem kapcsolódó kis mini programokat helyeznek el a fejlesztők az alkalmazásokban. Az egyik ilyen nagyon híres példa volt, még talán a 2003-as Excel táblázatkezelőben volt egy repülőgép szimulátor. Tehát ha megfelelő cellákban megfelelő dolgokat beírtunk, kattintottunk, akkor előjött egy ilyen kis mini szimulátor, és lehetett játszani vele. Ez egy kis vicc, amit elrejtenek benne, vagy ha, ennek mi a funkciója? Ez semmi, ez abszolút hackerkedés. Nem, ez ilyen szórakozás igazándiból, és a Google-nak is nagyon sok ilyen van, nagyon sok programban találhatunk ilyeneket. Ez egy jó szórakozás a programokban ilyeneket keresni igazándiból.
Na jó, de hogy ezek a leginkább azért felnőtteknek szólnak, nem? Hát tehát, igen, hogy igen, aki meg tudja ezt keresni. Tehát, hogy egyáltalán én még nem is hallottam erről, pedig mit tudom én mióta már használom az internetet és a számítógépet. Szerintem mindenkinek szól. Szerintem a gyerekek is élvezik, ugye, amit mondtam szintén a telefonban, az egyik ilyen példa, ami könyvben is van, hogyha beírok valamit, akkor a Google képernyő egy keresztbe fordul. Ez csak ennyi. De van olyan, hogy te előjön egy játék, vagy a Google Maps-nél, a Loch Ness-i szörnyel nem a kis sárga emberkével tudunk a Street View nézetre rámenni, hanem a Loch Ness-i szörnyel, meg ilyesmik. Igen, szóval ez ilyen kis vicces érdekesség. A könyvedre visszatérve, milyen struktúra mentén állítottad össze? Tehát, hogy milyen pontokat és mérföldköveket vettél alapul, amíg elkészült? 8 fejezetből áll a könyv. Igazándiból próbáltam a gyerekek életén, a szereplők életén keresztül bemutatni azokat a sérülékenységeket, biztonsági problémákat, amikkel látszik, hogy a szülők sem tudnak nagyon mit kezdeni, ezért van Csuka bácsi a könyvben, aki egy ilyen öreg informatikai szakértő, nem én magamat írtam bele, ezt mindig megkapom. És ő segít a gyerekeknek, hogy kell zsarlóvírus után visszaállítani a rendszert, hogyan lehet a bankkártyás csalás után visszaigényelni mondjuk a banktól a pénzt, vagy hogy mit tehetnek a szülők azért, hogy értsék a gyereküknek a játék közbeni beszédét, mert például ez egy megint érdekes fejlődési ág, hogy a gyerekek olyan nyelvezetet használnak játék közben, hogy a szülők egyszerűen nem értik. Igen, nem titkolom, az én 6 és fél évesem is szokott például Minecraftozni. Egy világban szokott lenni a férjemmel és a nagyobbik unokatestvérével, tehát hogy ők építenek, és ez egy külön világ, tehát hogy mi erre ténylegesen úgy készültünk, hogy másokkal lehetőleg ne találkozzon, és érdekes dolgokat készítenek, de amikor és ez a kreatív mód, tehát hogy itt ilyen nem jönnek, ilyen zombik, meg minden. Enderman. Csak építenek, és végül is ez a lényeg, és... Mit is akartam? Ja igen, az, hogy néha, amikor elmeséli utólag nekem, mert bevallom, engem ez nem nagyon köt le, akkor mondja, és a felét nem értem, és akkor meg kell kérdeznem, hogy oké, de ki ez a, mit tudom én, milyen izé. Mi ez amit... a kraftolás? Vagy... Most már értem. Na igen, tehát, hogy ezt én is értem, és érzem a bőrömön, hogy elkezdem másik nyelvezetet használni. Ebben az a nehéz, hogy tehát a szülőket sokszor ez nem érdekli. Tehát őt pont nem érdekli, hogy a Fortnite-ba hogyan lehet, mit tudom én, az első 5-be belekerülni, mert nem érdekli, de muszáj neki, mert különben a gyereke nem erről fog vele beszélgetni, vagy nem fog beszélgetni, mert éppen azt csinálják a gyerekek is, hogy összejönnek, és például egy játéknak nagyon fontos szerepe van ebben, hogy a gyerekek, amikor összejönnek közösségbe, akkor ezekről a dolgokról beszélgetnek, és ha valakit letiltanak róla, akkor ki fog maradni egyszerűen ebből az egészből. Ugyanúgy, mint hogy régen beszéltünk a fociról, meg a mindenféle egyéb játékokról, most erről van a szó. És ezért nagyon fontos például ez a Twitch is, hogy ott a gyerekek tudnak nézni, hogy mások hogy játszanak, egyrészt tanulnak belőle az adott játék kapcsán, másrészt meg van közös témájuk, nincsen ez a kimaradás érzés. Tehát ennek az egy nagyon fontos szerepe van a gyerekek életében, meg akkor is, hogyha a szülők úgy gondolják, hogy ez halálfölösleges időtöltés, és miért nem inkább a nem tudom, egy csillagokat olvassák, de egyszerűen most erre megy a világ. Van következő terv, ötlet? Vagy könyv, terv? Hát nyaggatnak sokan, hogy folytassam, és szeretném is, de nagyon nehéz. Egyrészt nagyon gyorsan változik a világ, tehát például a könyvben is ezt 19-ben adtam ki, már most van olyan fejezet benne, aminél mondjuk legalábbis az alkalmazás nevét azt így át kéne írni. A témakör meg a mondani való az megmaradt, hál' Istennek, de már azt az alkalmazást kevésbé használják például a gyerekek. És vannak új témák, igen, amik érdekesek, és szeretném majd megírni őket. Egyelőre még időm nem nagyon volt rá. Idő. Igen, idő. Utolsó kérdésként, hogy egyébként húsvéthoz közeledve, hogy ünneplitek családban? Hát abszolút a szűk családban, igen, most itt a járvány miatt nem nagyon van jövésmenés. Még az eszembe jutott, most legutóbb ránéztem, hogy egyébként április 4-én lesz az internet védőszentjének az ünnepe, Szent Izidornak, akit második János pápa
hogy szokták ezt mondani? Tett meg az internet, a tudomány és a kutatásoknak a védőszentjévé. De jó. Úgyhogy ezt akár lehet a kettőt így össze is kapcsolni. Akkor jó ünneplést, és köszönöm szépen, hogy eljöttél. Köszönjük szépen is.